készen, és van a kispatkónak minden, még a másik felét alapra hajtom, és akkor meg vagyunk vele. Tehát a nagy patkó készítés az tovább tart. A télen itt csináltam vagy 70 darab nótot fönt egy magam, akkor hettem bátrabban, markánsoknak, hogy a patkókat ott a szikra, de most ezt nem lehet. Kinőttük a műhelyt, berakták ide ezt lazán készüléket, és így kispatkót készítek. Nál is készült a kis kerekpatkó. És mikor lesz a patkó kipasztva? Vagy az már a szög fogja kiukasztani? Nem a szög. Ki szoktam lyukasztani, azok mind ki vannak lyukasztva, mert azokba szög megy, de ezt nem szoktam kilyukasztani. Ezt a 2 mm már itt hidegen is át lehet jutni. Igen. Ott vannak a szerszámok. Igen, itt vannak a lyukasztók, de ezt nem szoktam, mert ebben nem megy szög. Azokat mindent kereszt fölmegy alól. A patkónak a részei, a 2 patkó szár, benne a mélyedés, a szögárok, valamint 6 darab szöglyuk. Elől a spic vagy a kápa, hátul pedig a patkósarok. A patkósarokra azért van szükség, hogy legyen némi kis lejtése, mert nekünk is kényelmesebb a járása, van a cipőnek egy kis sarka. Mert ha papucsba járnánk egész nap, akkor az nem annyira kényelmes, és így. Tehát így készül a patkó. Ez kész van idáig tűzből, később azt rendbe teszem, letakarítom a revét róla, egyebeket, és ott vannak az asztalon a kész patkók, abból lehet vásárolni, ha valaki akar. Ha valakinek kérdése merült volna föl, nagyon szívesen válaszolok, ha tudok.